Köszöntök mindenkit november 15-én reggel 9 óra 10 perckor. Kazz Zoltán vagyok, az X-Trade Brokers devizapiaci oktatója. Nézzük át az euró-dollár technikai képét, illetve nézzük meg, hogy a mai makroesemények a gazdasági naptárból melyek lesznek azok, amelyek hatással lehetnek, majd esetleges volatilisebb mozgást okozhatnak. Látható az árfolyamon, a 4 órás grafikonon, hogy nem csak az égből való kitörés adhatott első körben okot arra, hogy az emelkedés megtörtént. Viszont ami nagyon fontos, hogy egy korábbi csúcsunk nem tört még meg, de ha belenézzünk az órás grafikonba, akkor ez már szebben látszik, hogy szépen áthúzta és egy magasabb csúcsot húzott a megelőzőnél, több mint 40 ponttal. Ennek az emelkedésnek nyilván meg lehet nézni, hogy körülbelül milyen korrekciós szintjéről beszélünk. Ez a korrekciós szint, ez egész pontosan a 61.8-as szintet közelítette meg. Innen valószínűleg lesz egy minimális eladói nyomás, ami látható is, hogy akár megtörtént a maga 60 pontos ereszkedésével. Jelen pillanatban fontos információ, hogy az 1.27.31 és az 1.27.25-ös korábbi ellenállás szintünk támasszá alakulni látszik. És ezt erősíti azt is, hogy a napos pivot szint fölött tartózkodik az árfolyam jelen pillanatban, ez az 1.27.40-es szintek fölé értendő. Kritikus szinteket érdemes még azért megjelölni, ez pedig az 1.27.50-es szint fölé emelkedve, az 1.27.60-ra lesz érdemes még figyelni, ami a 7-es pivot szint, illetve a napi ellenállás szintünk majd 1.27.70-73-as szintek környékén található, illetve a támasz szintünk, napi pivot szintünk az 1.26.95-ös árszinten. Amennyiben az árfolyam képes lesz mégis úgy dönteni, hogy nem mozdul ki ebből az oldalazó sávból fölfelé irányba, akkor pedig érdemes lehet az 1.27.25-ös szintek alá ereszkedve egy minimum 15 pontos profit elvárással short tranzakciókat keresni. Tartósabb emelkedést jellemzően én arra gondolnék, hogyha az árfolyam az 1.28-as szinteket is képes lenne túl emelkedni. A makrogazdasági naptárból látható, hogy már 10 órakor jön egy-két adat az eurozónából, illetve ami nagyon fontos lesz, az a munkanélküliségi kérelmek száma 14 óra 30-kor Amerikából, illetve az mellé 16 órakor a Philadelphiai Fed Index publikáció lehet volatilis ármozgással az árfolyamra. Kívánok mindannyiuknak sikeres kereskedést!